Sziasztok, én Viccelek vagyok, és üdvözlök mindenkit mai Team Fortress 2-es videómba, ami pedig a Prop Hunt-ról fog szólni, úgyhogy tudom, ezt nagyon szerettétek, főleg az utolsó lázadatlan székes videót, azt igazából én is nagyon-nagyon élveztem, csak hogy, mint tudjátok, ezt nagyon-nagyon nehéz, hát úgymond megszervezni, hogy akkor most hogy legyen, mivel nehéz szerver találni, de mondjuk ez meg is, akkor viszont nehéz úgy benn maradni, tehát most például egy sátor, ez nekem nem tetszik, de várjunk, egy sátor, ez mennyire jobb búvóhely, de inkább nem kihagyom. Szóval ezen a szerveren van egy prop menü, amit lehet is használni, szóval bármikor tudsz magadnak változtatni bármit. Tehát mondjuk egy ilyen, ez mi? Vó, ez de epikus. Ezt így le is teszem szerintem. Ez jól is néz ki, mi? Ez itt marad, lehet nem is veszik észre. Nem, ez olyan nagyon jól akarok egyébként. Az a baj, nem ismerem még itt a dolgokat, de lehet most észrevette. Nem vette engem észre. De észrevett, azt hiszem. Akkor maradjunk inkább a Pyro modellnél, mert miért is ne elképzelés alapján játszunk. Ide most felmegyünk, aztán pedig választunk mégiscsak egy normális propot. Jön utána, bakker, itt egy zsákutca, ugye? Igen, ez egy zsákutca, basszus. Fel akar engem gyújtani? Csaló! Csak ne találjál, léci! Nem találtál? Gyorsan menj, ne akadj be sehova! Jaj, 7 HP! Ott a sniper! Nem akarok még meghalni, basszus. Futás, valahova. Capture point, ez nekem viszont most adott HP-t, király. Sniper viszont itt most nagyon nézni fog, ide az a baj. Futás továbbra is, futás, egy követnek minket, érzem, hogy követnek, itt lesznek mögöttem. Jó, gyorsan, prop menü, gyorsan, valami jót. Ezt kérem. Így. Király. Azért volt egy nagyon durva futkározás itt. Szerintem ez egy szép is volt kezdésnek, viszont most tényleg ki akarok valami jó kis dolgot próbálni, hogy melyik a legvége. Azt gondolom, nem nagyon szokták használni. Roof. Vó, hogy ez ilyen, ha? Mindig perrel akarom úgy írni, a legszokásból. Legvégére megyünk, amit nem nagyon szoktak használni, gondolom. Tank, lol. Ez mi? Ohó, értem, ez nagyon jó. Most ezzel fogunk ide szintén leparkolni. Méghozzá úgy, hogy körülbelül így. Ez így nagyon-nagyon feltűnő, de ha nem nagyon vesznek észre, akkor viszont nagyon-nagyon vicces kis dolog lesz. Úgyhogy szerintem ez így most jól itt el is van bújtatva. Jól is néz ki. Úgyhogy ja. Ez lesz akkor. Csak túlságosan nem is így könnyű lesz engem eltalálni, mert minden, úgyhogy na mindegy, vicces lesz az, biztos, viszont már csak 2 darab ellenfél, úgyhogy szerintem kezdjünk el futkározni. Mivel szeretem, jó pici dologgal. Mondjuk egy, mivel szoktak? Nem tetszik. Kis pumpkinnal mondjuk. Igen, nagyon pici lett, tényleg. Ezzel akkor kezdjünk ezt futkározni, meg észreveszik, akkor pihanek kell állni gyorsan. Észre fogom, észre is vett, bakker. Futás. És még egy pyro. Miért van annyira sok pyro? Az nem sniper volt még az előbb? Megint egy zsákutcába keveredtünk, de nem baj, le fogjuk cselezni, figyeld meg. Egyre jutul, hogyha tudsz, nem tudsz, meg fogsz halni, én mondom neked. Bakker, nem bírtunk felugrani. Hol is volt ez a capture point? Szerintem kelni fog még. Ott van bent, jól van. Gyorsan. Ez nagyon vicces amúgy így futkározni így az emberekkel, ezt mindig is így élveztem eléggé. És viszont innen el kellene bújni. Csak nem a levegőbe. Na hát, nem találsz. Ott van, be akart engem keríteni, nézd a kis taktikás mindenit. Ja nem, csak szimplán onnan futott. Követ még. Jó, mert köszönöm, erre felé jövök itt nagyjából, hogyha esetleg gázolnak a checkpoint, az, vagy capture point nekünk kell. Jó, ez megvan, és meg is halt a gyerek. Öngyilkos lett, mert meg akart minket ölni. És nyertünk is. Azért egy elég epikus dolog így futkározni ez a tökkel. És lol, és mellé jutott. És túléltem. Ez nagyon durva volt, túléltem. Átugrottam, mellé jutott, aztán Pi már nem bírt minket már megölni, ugye nyilván egy darab ütés, úgyhogy ez nagyon szép játék volt, ez nagyon tetszett. Ez gratehez tényleg. Szóval igen, nem igazán volt mondjuk időm beszélni a dolgokról, mivel rögtön el is kellett kezdeni a videót, szóval ugye volt legutolsó az átratlan szék, ami szerintem nagyon-nagyon jól sikerült, ilyen percekig mászkáltak körülöttem, jöttek, elkezdtek gyűjtögetni, aztán elfordultak, aztán pont nem találtak meg engem, meg minden. Azt esetleg javaslom, nézzétek meg, hogy minden igaz, akkor itt a videónak a végén majd rá is tudok akár kattintani itt az outro-ba. Ha másnak pedig csak simán viccelek, látatlan széket beírjátok, és biztosan meg fogjátok találni. Úgyhogy nagyon-nagyon vicces.
Azt viszont szerintem tényleg érdemes megnézni, főleg az egyetlen egy elbújás, az olyan szinten jó volt, hogy az kihagyhatatlan. De, tehát ugye, mint mondtam, eléggé nehéz találni egy jó szervert, hogyha mondjuk rögtön meghalsz, akkor az azt jelenti, hogy ezzel a játék véget is ért, és így sajnos várhatsz nagyon sok időt, legalább egy 4 percet, azt hiszem. Vagy legalábbis, hogyha nincs ilyen szerencsére, akkor legalább 4 percet, igen. Ugye van ez a tipikus, amikor elbújnak úgy, hogy nem is lásd, ez a eléggé érdekes felfogás, amikor felmennek így konkrétan a pályának a tetejére, csak ott elvárják, hogy akkor majd valaki pont észrevegy őket, tehát nyilván senki nem fogja ezt, szinte nem itt van. De. Szóval ez a tipikus úgy bújok, hogy ne is lássanak engem dolog, amit nem igazán kedvelek, úgyhogy ez ilyenkor nagyon megszívat minket, ugye? Szóval ezért is van az, hogyha nagyon jól el tudsz bújni, akkor szerencsére, hogyha nem, akkor pedig nem. Tényleg itt voltak egymás hátul, ezt nem is gondoltam volna. Nekem ez a hely nagyon-nagyon gyanúsnak tűnik. Jó, viszont mindjárt meghalunk, úgyhogy inkább ne nagyon tűnjön most nagyon gyanúsnak. HP megvan. Nézzük, mik szoktak lenni mondjuk. Az nekem ott nem tetszik. Persze el sem találom, mert ez kicsit két oldalra húz. Az tényleg ott van. Az nem lesz ott. Az is ott van. Az a pici nem lesz ott. Az a nagy nem lesz ott. És ugyan gyakosak lesz. Nem, úgy látok szerintem most minden ott volt. Mi nem lesz itt? Ez nem lesz. Hát nem tudom. Az a gond, hogy nem nagyon ismerem azt a pályát, sőt, tehát nem is ismerem őt szinte egyáltalán. Így hát nem tudom, hogy mi az, aminek ott kell lenni, és mi az, aminek nem. De egy körülbelül szinten majd így majd megtippeljük. Mondjuk odafel mindig el szoktak bújni ezek a tipikus láthatatlan dolgok. Szóval mondjuk feljönnek ide egy békával, amit nem is lehet észrevenni. Úgyhogy megnézzük, hát ha esetleg tényleg itt is van valaki. Azt hiszem most nincsen senki. Szóval egy nagyon jó kis rálátást kapunk ki az egész pályára. Ott el is találtak. Aha, meg is vannak, jó van. Van egy ilyen kis medkit. Szerintem ezt meg is próbáljuk most elkapni. Hát tessék, nem mersz idejönni. És majdnem eltaláltam. És eltalálnám, de jó lenne. Á, de szép is lett volna. És mindegyébként proport fog majd váltani, ebben szinte biztos vagyok. És ennyi is eltaláltam, nagyon jó vagyok. Gyerek meg mellé fut a túristen. Belemegy a vízbe, aha, értem, értem. Most hiszen be fogom keríteni. Nem, ott el fogom találni? Á, majdnem nem. Jó van, azért ez eléggé szép volt, hogy itt el tudtuk találni, viszont én kifogytam, úgyhogy inkább megyek is. Ide, ez elvileg, ez nekem az viszont lőszer, ez pedig HP-t ad nekem, ugye? És akkor mi is volt egyébként, ami még elbújt? Mert az egyik volt a HP medkit, ugye, amit észrevettek, másik nem tudom, mi volt, de ugye tudnak propot váltani bármikor, szóval felkiáltja a propon, és már is az, ami ő akar lenni, szóval könnyű most elbújniuk, de nem baj azért. Nem, itt van még a medkites a gyerek. Szóval akkor most őt kell kapni, de miért odalő, amikor rég itt van már? Aha, most viszont itt be fogom keríteni, azt nézed. Ki fog jönni, és már fel is fogom gyújtani. Ennyi, azért tudok én valamit, ugye azért, tehát... Nem, hát ez nyilván mondjuk azért, ha van egy kicsi eszéd, akkor így bebírod keríteni. Hát nekem pedig az ugye bár azért van, akad egy kis ész, úgyhogy... Ezért sikerült, bár nem tudom egyébként, hogy mi volt a másik. Lehet váltott, lehet nem, de nem is emlékszem, hogy mi volt, mert nem láttam rá pontosan. De itt volt valahol, azt tudom, itt futkározott, ugye? Ez itt azt hiszem egyébként azt mondjuk, hogyha mindent jól tudok. Innen indulnak ugye bár a proppok, igen. És ott van fenn, nézd meg! Nem tudom mivel van, de mindjárt le fog majd jönni, gondolom. Az lenne az, ami ott volt? És el is találtam, jó, de jó vagyok! Most nem azért, most tényleg nagyon szép, mint beadja a találatokat. Én feljövök ért egyébként, most így nem baj. Nem számít a HP, meg is van. Volt egy rippes tábla. Pontosabb legyen kis. És ennyi volt, és ennyi. Hogy levadáztuk azért? Nem vagyunk mi rosszak, főleg hogy ilyen... Jaj, de megértem. Lehet, hogy legbénább helyre bújt ugye a gyerek, ahol hát nem is veszik észre, úgyhogy... Hát gratulálunk, de még így is elkaptunk. Ott van, ott van, ott van! És viszont azt hátul le fogom vadászni, direkt beégetőm valami hátul a kitetlő. Jól elkapjuk majd. És elmiszel, ja, mert... Ilyenkor tud használni ilyen cuccot, vagy mi? Viszont mindjárt meg fog szerintem gyulladni, és meg is van. És ennyi ott van a killünk. Ha nem merek meg rálni, akkor meg fog halni. Nem, ez nem is ebben az annyira sokat. Á, basszus. De miért? Van neki fegyvere, és van neki italja, ennek mindenje van. Jó, most megnézzük akkor az ősztögébe itt a játékot. Te egyébként lehet, is inkább behozok mindjárt egy sörétest, vagy valami ilyesmit. Na, az elég jók voltunk, kiszúrtunk kettőt, jól elbújtunk, meg minden még az előzőbe, úgyhogy ja. Na, hát nézzük ezt a tiszteket, mert szerintem csak túléli. Illetve nem. Így nem. És öngyilkos nem bírta megölni. Na jó van akkor, ez eddig szerintem egész szép játék, meg jó is, úgyhogy oldani üldözés, minket is üldöztek már, úgyhogy ja, az elején szerintem jól indult.
Nézzük, hogy mit leszünk, hogyha még nem jók, akkor tudunk még változtatni is. Egy kis széna, vagy ez mi lenne? Ez olyan nagy villanypózna. Egyébként megnézzük, hogy mik vannak itt, csak úgy beleolvasok igazából, nem nagyon akarok váltani. Ez a végszükséget esetére. Hát nem tudom. Farm, mit vannak az ilyen farmos dolgok? Ez így nagyon-nagyon feltűnő lesz ide így elbújni, bakker. Nem tetszik ez. Plusz még azt mondtam, most meg is láttak. Mondjuk ez a paint, ez olyan mi? De durva, mondjuk ez nagyon-nagyon feltűnően élne. Szóval fussunk már, hogy nem bakker, itt mindjárt ki fognak jönni. Már jön csak egy nagy-nagy fával mondjuk itt elbírak olyan bújni. Most menjünk, valami jók vagyunk. Mi ez a door? Ja, ez már volt, ja tudom. De eddig elbújunk, addig meg nem látnak minket gyorsan. Train wheel. Barrel, az kell nekem egy ilyen. Hát mondjuk ez nem ide illik. Maradj így. De gyere ide, léci. Kicsit azért előbb kellene megmenni. De gyertek ide, léci. Nem akarok meghalni. Ide fognak jönni. Ide fog jönni. Gyorsan még váltani kellene másik fajta hordóra. Nem jön ide. Nem tudod feljönni a gyerek. Nem tudod feljönni, és most ezért nem akart minket megölni. Nem tudom, melyik fajta hordóval vagyunk most, de mondjuk nézzük meg akkor az ötöset. Basztus, még rosszabb. Akkor nézzük meg a következőt. Egy tökéletes hordót akarom egyébként most megtalálni, és ide be is fogok illeszkedni egyébként. Bocsánat, ezt most te meg kell tegyem. Aztán pima, hogy játszunk egy jót. Mondjuk akkor a hetes nézzük meg. Sőt, váltsunk egyet, és inkább ezt nézzük meg. Ez nem tetszik. Várjunk! A tökéletes álca! Ezt nézd meg, mert ez nagyon csalás, hallod? Nem látszunk ki, mert benne vagyunk a falba. Ez nagyon durván adja ez a játék. Ez nagyon durva, tényleg. Nem látszunk ki egyáltalán, és most nem fognak minket megtalálni. Ez bárhova mehetünk, és menjünk egy kört oda szépen. Úgy fogom majd megállni direkt, hogy ide belállunk, így, és nem látnak minket, és ennyi. Megállsz, és ha szerencsétlen, akkor nem mogsz ki a túloldani, és kész. És nem tudok most mit csinálni, figyeld. Itt előttünk, nagyon-nagyon durva ez az álca, és itt vannak mind a ketten. Ez nagyon-nagyon epik videó. És milyen felfedezést tettem már, bakker, mindenki ezzel a szarra jön, és kész, nem lehet őt nem megtalálni egyszerűen. Ez nagyon durva, és ezzel most bárhova lehet mondjuk menni. Menjünk egy kört ide. Megállunk szépen. Lehet, hogy most észrevettek, remélem. És ennyi, és nem is látszok. Bár lehet a túloldalon látszani fogok, de ki tudja. És a szép rálátáson a pályára, és mindent jól látunk, és tökéletesen itt el is bújtunk. Csak itt arra kell figyelni, gondolom, hogy átlógok ugye túloldalra, és itt vannak fölöttünk. Nagyon durva. Ugye átlógok a másik oldalra, úgyhogy ha mondjuk ott minket meglátnak, akkor ez viszont ilyen szivatós dolog, szóval... Nem pont tökéletes, de nagyon-nagyon durva. Keresnek engem itt, lehet lesugják nekik. Nem, ott van a másik. Keresnek, de nem fognak megtalálni, remetleg. Viszont mondjuk itt elkezdenek égetni, csak úgy random. Viszont megtalálnának, és bebagold a gyerek, nem tud kijönni. Nagyon-nagyon durva ez az elbújás. És nyertünk, és öngyilkosok is lettek. Ez a legjobb elbújás, komolyan mondom. Azért nézed már. Azt hittem, hogy ez nagy szar az egész, ez nagyon durva. Kész, ennyi. A jövő ezt fogja használni most már. Na nézzük, lehet ők is ezt akarják majd alkalmazni, bár ez nagyon nagy csalás, de mindjárt kiderül. Megyek szinte még egy utolsó kört, aztán ennyivel most már ez szerintem bőven elég volt. Vicces volt, jó volt, és most ott egy érdekes kép. Mit ábrázol az a kép? Jó, felejtsétek el. És egy medik, aminek nem lesz túl sok értelme, de nem baj. És egy pályára, aminek már több az értelme. Hát jó, akkor viszont eddig is annyit mondanék, hogy remélem élveztétek ezt a videót. Hogyha esetleg viccesnek, vagy éppen jónak találtátok, akkor légy szíves nyomjatok rá egy lájkot, mert ezzel jeleztétek azt nekem, hogy még szeretnétek ilyen videót. Úgy gondolom ez a jó kis feltalálós, de ez szerintem megér bőven egy lájkot, márint az, hogy szépen be lehet bagolni a falba. De hogyan gondoljátok, nekem igazából... És pont eltaláltam azt, hogy mennyire nagy makkos vagyok. Ez nagyon durva, csak egy random lőtönyt és pont bele is futott, ezért az úgy nem semmi. Azt ugye azért érzed. Befejezte az égést, úgyhogy valószínűleg itt erre jött. Nem tudom ezt miből következtettem, de biztos, hogy ide jött valahova. Hol lehet? És az előbb egyébként a gyerek ide bagolt be. Mármint hát nem feltenni bagolt be, csak nem tudott innen kijönni. Ezek mind itt vannak, gondolom, ja. Na, oké, akkor viszont keresünk nagyon durván. Csak viszket az orron, de most már nem. Most rögtön fel is, itt van, itt is van. Mi a szar? Ez halhatatlan lett? Ez jó, ez hagyjuk. Viszont oda szerintem felmásztak megint oda valahova fentre. Az ott például mi? Ez tényleg ott van.
Akkor viszont velem fel kellene mondjuk jutni. Hát nem így. Felszörfözünk, figyeld meg. Egy picikét. És sikerült is felszörfözni. Jó van, azért nem semmi. Ez is itt van, minden itt van, de rossz. Igen. Ez itt van, ja, de ez is itt van. Igen, ezek itt vannak, ezeket ismerem. Az a pyro, az igen. Na nézzük akkor, bármilyen mozgást meglátunk, innen észlelni fogjuk szerintem. Legalábbis jobb esetben is észlelni fogom. Legugolunk szép, és itt is vagyunk így. Ugye van egy prop, aki mindig beáll HP-nak, mivel az úgy nagyon-nagyon pici, és az szinte észrevehetetlen. Az egyik valószínűleg, és még van egy másik, aki pedig nem tudom ki lesz, hogy éppen mi lesz. De nagyon úgy látom, hogy itt valami mozgódás lenne, vagy éppen csak én mozgok mondjuk. Na mindegy. Ez biztos, hogy itt van? Igen. Ez is? Ez is? Az is? Az viszont nem ott van, bakker, azt hogy észrevettem mi? Azért tudok én is itt valami, csak nem akarok én gyilkos lenni, nem akarok én gyilkos lenni. És átváltott pályáról, gratulálok. Meg fog hajni az a probléma. De mennyire profin kiszórtuk egyébként, szinte jó voltunk. De átlakám fiam, ez szerinted. Na. És itt van a HP, bakker, hogy átlál minket, mert azért most mindig tütet fog ránk lőni. Ilyen, akkor van egy fegyvere, meg egy italla is, azt hiszem. Italja, azért azt úgy érzed azt a szót. Gyere csak ide. Jaj. És ennyi, már nincsen, már mindig kritté, úgyhogy most meg lehet nevelni simán. Az milyen szar? Nem lehet felgyújtani ez, ami admin? Nem értem, akkor szerintem legyen is ez a vége. Nem értem, miért nem halt meg, de a játék tudja, hogy mit gondol, szóval, ja. Akkor ennyi lett volna mára. Köszönöm a figyelmet, igen. Ha esetleg tetszett, akkor legyen egy lájkot. Ennyi lett volna. Legközelebb találkozunk. Addig is még. Sziasztok.